Sziasztok, hogy Chester vagyok, cosplayes nevem Piro Eszter és Tracer. Vagyok az Overwatchból. Na, nagyon jól hangzik. Hogy őt választottad? Barátnő részese egy csoportnak, mindig akartam csoportban cosplayezni, és akkor kértem, hogy mutasson egy karaktert a játékból, amit cosplayeznek, és abból választottam Tracert. Na, ez egy volt már ezelőtt is ilyen csoportos? Nem, ez projekt, az első. Ez az első. Jövőben is tervezel ilyen? Persze, igen. Mik a terveid? Mit néztél ki esetleg? Párommal kinéztük a Szépség és a szörnyeteget, a Elzát Béljankót, Inuyasha és Kagome, Aladdin és Jafar, úgyhogy vannak tervek a jövőre. Melyiket szeretnél a leghamarabb megvalósítani ezek közül? Inuyasha és Kagome. Nézzem, nagyon szépen itt pörögnek el. Igen. Hogy készült? Mesélj róla kicsit. Ennek az alapja egy számítógépnek a ventilátora. Hozzá van rögzítve egy ilyen sima lámpa, aminek így be lehet itt kapcsolni. Nem látom? Itt. És plusz 3 ledet tettem rá, hogy meglegyen az a két kör. I see. Nagyon jól néz ki egyébként. Mennyiben játszik szerepet az, hogy megtetszett neked a karakter, per mennyiben az, hogy azonosulni is tudsz vele? Tudok vele azonosulni, már játszottam az Overwatch-sal. Nagyon tetszik a lánynak az energiája, meg a kiállása, meg olyan aranyos, úgyhogy Tudok vele azonosulni, mondják, hogy cuki vagyok. Árod is ugyanebben a csoportban tevékenykedik? Igen. Hogy kerültetek bele legelőször így a cosplayezés világába? Én először Facebookon találtam rá a csoportra, amikor még egyetemre jártam. Akkor még egy Kikió jelmezbe mentem ki. Ez azt hiszem 2014-ben volt. Először. Na, jó hangzik. Ugye, ha jól tudom, a karakternek van két fegyver, azt meg tudnád nekünk mutatni? Természetesen, direkt úgy csináltam meg a fegyvertartóját, egy icipicit át lett alakítva, mert ez nem annyira nagy, és belemegy a fegyver. Nagyon jól néznek ki. Ezek mennyi ideig készültek? Hát ez is benne volt a két hónapban, ugye párhuzamosan vittem ugye a kabátot, a nadrág, ez egy kedves lábas, ami rajtam van, meg párhuzamosan csináltam ugye, mikor mi az volt kedvem, úgyhogy hát két hónap. Na, az nagyon jó. Ugye mondtad, hogy pároddal együtt cosplayeztek. Hogy szoktátok megosztani a munkát? Mindenki csinálja a sajátját, vagy van, hogy egy részhez te értesz jobban, egy részhez ő esetleg? Hát egyelőre most találkoztunk össze, ez az első közös cosplayezésünk, de valószínű, hogy úgy lesz elosztva, hogy én értek a varráshoz, és én fogok valni, ő meg ismeri a fát és a fás munkákat, meg az ilyen férfiasabb munkákat. Na, szuper, mi megköszönjük neked, és jó szórakozást!